Becsületemre és lelkiismeretemre fogadom, hogy Magyarországhoz, és annak alaptörvényéhez hű leszek. Letette esküjét Appelszofer Ágnes Tolna polgármestere a képviselőtestület alakuló ülésén. A Fidesz-KDNP-s városvezető azt mondta, továbbra is arra törekszik munkája során, hogy a várost előre vigye, és együttműködjön a képviselőtestület többi tagjával. Az önkormányzati választás eredményeként ugyanis a testületben a Fidesz-KDNP-nek 6, a Tolna Városért Egyesületnek pedig 5 képviselője foglal helyet, akiket szintén beiktattak az alakuló ülésen. A megválasztott polgármester távlati tervei között szerepel a már futó pályázatok megvalósítása, mint a játszóház és a kerékpárút építése, valamint a csapadékvíz elvezetés fejlesztése, az utak és a járdák felújítása, a közlekedés átszervezése. Most semmi más nem szeretnék, csak azt, hogy a város azon az úton menjen tovább, amire 2006-ban ráléptünk. Mint ahogy a beszédemben is mondtam, a város gazdálkodása átlátható és stabil, és most már évtizedek óta tudunk azon gondolkodni, mi az, amit fejlesztünk a városban. A testület alpolgármestert is választott Berta Zoltán személyében, aki eddig külsős alpolgármesterként segítette Appelszofer Ágnes munkáját. Most már képviselői mandátummal rendelkező alpolgármester vagyok, ami külön felelősség, de nagyon megtisztelő számomra, hogy közvetlen módon már a választók is bizalmat szavaztak nekem, mint képviselőnek, illetve a megválasztott képviselőtestület pedig alpolgármesternek. Úgyhogy felemelő, izgalmas, de érzem a felelősséget. Az alakuló ülésen a testület megalakította szakbizottságait. A gazdasági bizottság elnöke Guld Csaba, a jogi bizottság elnöke Balogh Zoltán, a humán bizottság elnöke pedig Baksainé Kenesei Éva lett.